John Wayne Gacyt ismerősei, szomszédjai egy szelíd, szimpatikus emberként ismerték. Gyilkosságait 1972 és 1978 között követte el. 27 holttestet a férfi pincéjében, a többit a közeli folyóban találták meg. 7 áldozatának kiléte a mai napig nem tisztázott. Gacy bohócként lépett fel születésnapi partikon, kórházakban és különféle rendezvényeken. Emiatt híresült el a gyilkos bohócként. A legtöbb sorozatgyilkos esetében elmondható, hogy a gyilkosságok elkövetését valamilyen gyermekkori traumák okozzák. John Wayne Gacy 1942-ben Chicagóban született. Az apja folyamatosan bántalmazta, sértő szavakkal illette fiát. Gacy mégis úgy nőtt fel, hogy folyamatosan igyekezett apjával közelebbi kapcsolatba kerülni, az ő elvárásainak megfelelni. Gacy még apja halála után is sokszor hibáztatta magát az apja és a közte lévő rideg kapcsolat miatt. Gacy agyában vérrög keletkezett 11 éves korában, miután egy hint a fejen találta, amelyet csak 5 évvel később fedeztek fel az orvosok, akik megállapították azt is, hogy az évek során a sokszor okozhatott eszméletvesztést a fiatalnál. Még abban az évben el is távolították a rögöt. Középiskolai tanulmányait félbeszakítva Las Vegasba utazott és ott próbált szerencsét, azonban sehol sem talált munkát, így kénytelen volt hazautazni. Chicagóban beiratkozott egy üzleti iskolába, az itteni tanulmányai során derült ki, hogy kifejezetten nagy tehetséggel rendelkezik a kereskedelmi szakmában. Állandó munkája mellett a polgárőrség és a helyi katolikus egylet tagjaként is tevékenykedett, munkásságát barátai és kollégái is nagyra értékelték. 1964-ben kötött házasságából egy fia és egy lánya született. 1968-ban a 26 éves férfit bíróság elé állították. Egy fiatal fiú, Mark Miller tett ellene feljelentést. Azt állította, hogy egy állásinterjú során Gacy megerőszakolta a fiút. A férfi tagadta vádakat, kezdetben a bíróság el is hitte a férfi ártatlanságát. Végül mégis 10 év börtönbüntetésre ítélték John Gacyt, ugyanis kiderült, hogy felbérelt egy férfit, hogy verje meg a fiút. Hát ha azzal elélyezti az áldozatot a vallomástételtől. Millernek sikerült elmenekülnie a támadója elől, így vallomását követően John Gacy kénytelen volt börtönbe vonulni. A büntetés letöltése közben jó kapcsolatot épített ki a rabokkal és az őrökkel. Másfél év után kiszabadult a börtönből. A börtönben töltött hónapok után fel kellett építeni új életét. Újra házasodott, szakácsként dolgozott, szomszédaival jó kapcsolatot épített fel. Egyetlen kifogásuk volt a férfival kapcsolatban a környékbelieknek, a férfi háza körül mindig nagyon büdös volt. Gacy ezekben az időkben festette ki magát egyre gyakrabban bohócnak, és szórakoztatta mutatványaival a gyerekeket. 1974-ben saját vállalkozást alapított Gacy, ahol inkább fiatal fiúkat alkalmazott munkaerőként. Felesége és a környezete rájött arra, hogy a férfi rendszeresen zaklatja a neki dolgozó fiúkat. Ezért a felesége vállókeresetet nyújtott be, miután férje cselekedetei mellett rájött, hogy a férje homoszexuális. Második vállása után Gacy vállalkozása mellett politikai karrierbe kezdett, szabadidejében bohócként továbbra is a gyerekek arcára csalt mosolyt. Gacyt 33 fiatal férfi megerőszakolásával és megölésével gyanúsítottak. A sorozatgyilkos az áldozatait elkábította, megbilincselte, majd az erőszakos közösülés után megfojtotta őket. Egy férfi élte túl a gyilkos akcióit. Gacy a máskor is bevetett módszerét alkalmazta, azonban nem ölte meg. Férfi másnap reggel súlyos testi sérülésekkel egy parkban ébredt fel. A rendőrség akkor kezdett el Gacy után nyomozni, amikor a helyi patika kisegítőjével is végzett. A fiú eltűnése miatt indított nyomozásban a nyomozó végig kételkedett Gacy ártatlanságában, így a férfi múltjában kezdett el kutakodni, ahol hamar rálelt a férfi büntetett előéletére, így azonnal házkutatást rendelt el Gacynél. A házkutatás során jogosítványokat, gyűrűket, marihuánát, erotikus filmeket és olyan ruhákat találtak, amelyeket minden bizonnyal fiatalabb fiúkra gyártottak. Gacy kocsijában, mint később kiderült, korábbi áldozatának hajszálaira bukkantak. Bizonyítékok után a férfit behívták a rendőrségre, de a kihallgatás során Gacy tagadta az őt ért vádakat. A 24 órás megfigyelés után közvetett bizonyítékok hiányában távozhatott a rendőrőrsről. A korábban megkegyelmezett áldozat viszont felismerte az elkövetőjét, és vallomása pedig előrelendítette a nyomozást. Gacy ezután egy ember megölését beismerte, de azt állította, hogy önvédelemből tette, és a holttestét a garázs alá ásta. A rendőrök a keresés során a férfi pincéjében és kertjében 29 holttestet találtak. Gacy végül mind a 33 ember életének kioltását bevallotta. A hiányzó holttesteket, miután nem volt kertjében több hely a tetemek eltüntetésére, közeli folyóba dobta. 1980. február 6-án, 8 évvel később az első gyilkosság után került sor Gacy tárgyalására.
Az esküdtszék március 13-án hozta meg az ítéletet. John Wayne Gacyt bűnösnek találták, a férfit méreg injekció általi halálra ítélték.